4 éve volt az első szezonunk, tehát ez a 4. szezon. És vendéglátózunk, fönt a hegyen egy síhüttében vagyunk vezetők. Ez Obersachsen, és azon belül a Cesner. Svájcnak ez az egyik talán legkisebb és legegyszerűbb sírégiója. Számunkra ez jelentette benne a vonzerőt, hogy nincsen nagy áprési, nincsen nagy buli, nagyon-nagyon sok a törzsvendég, 4 év alatt már nagyon jól megismerkedtünk velük. Szeretnek minket és mi is őket, úgyhogy nagyon-nagyon egyszerű kisváros. Az életszínvonalunk az otthonihoz viszonyítva, hát megmondom őszintén, hogy hasonló, ugyanis nem élünk nagy lábon, alapvetően félretesszük a pénzünket. Sokszorosát megkeressük az otthoninak, igen. A család hiányzik és a barátok hiányoznak. Nem nagyon voltak nehézségek, amikor kijöttünk. Én anyanyelvi szinten beszélem a német nyelvet, tehát nyelvi nehézség egyáltalán nem volt. Valamit nyitottnak neveltem a szüleim, neveltek a szüleim, úgyhogy olyan nagyon nem volt semmi nehézség. Szerettem külföldön lenni az első perctől kezdve. Hogy hosszú távon hogy képzelem a jövőmet, fél évvel ezelőtt teszed fel, akkor mást választoltam volna. Azt, hogy haza szeretnék menni. Hát most otthon töltöttem egy fél évet, és azt kell, hogy mondjam, hogy nem szeretnék haza menni, legalábbis nem ez az első számú cél. Azt üzenem azoknak az embereknek, akik ki akarnak jönni külföldre, hogy mindenképpen vágjanak bele, mert nagyon sok lehetőség fog előttük kitárulni, de mindenképpen tanuljanak meg németül, mert nyelvtudás nélkül nagyon-nagyon nehezen fognak